Welcome to the Gummy Bear Show. A rémálom patak réme. Nem gondoltam, hogy ilyen félelmetes film lesz. Na, nem mintha félnék. Az a címe, hogy a rémálom patak réme. Mit vártatok? Romantikát? Ne nyisd ki az ajtót! Ne nyisd ki az ajtót! Oh, kinyitotta az ajtót! Úgy tűnik, hogy nem lesz baj. Hát, az biztos, hogy ez nem volt romantikus film. Még jó, hogy mi nem ijedünk meg egy könnyen az eféle badarságtól. Ha, még hogy mi berezelünk egy béna ijesztő filmtől, na még mit nem. Igen, elvégre csak néhány színész szerepel a filmben. Várjunk csak, a rémet is színész játszotta? Hát, talán mégis kicsit rémisztő volt. Igen, talán csak egy picikét. Na nem, mintha féltem volna. Akkor jó ét! Eddig nagyszerű ez a pizsama parti. Még az uncsi csöppet sem ijesztő filmmel együtt is. Ez meg mi? Csupán egy farkas vérfagyasztó vonyítása. Ó, akkor jó. Jó ét. Jó ét. Nem félek. Nem félek. Ez csak egy film volt. Csak egy film volt. Csak egy roppant ijesztő film volt. Amitől persze én nem félek. Na jó, úgy látom, két lehetőségem van. Ülök és rettegek. Egy nem túl kedves szörnytől, hogy bejön-e az ajtón. Vagy felkelek az ágyból, és jó, alaposan átvizsgálom a házat, hogy megbizonyosodjak arról, hogy mindez a képzelet műve. Hogyne, persze, mindez csak a képzeletem műve. Igen, csak a képzelet műve. Tudtam, hogy a képzeletem az a saját agyam szüleménye, de ezt a csörömpölést kintről hallom. Ettől a halálra rémülősdítől megéheztem. Kaprázatos ötlet! Vajon ki hagyhatta ezt itt? Mindegy is, nem hagyhatom kárba veszni, igaz? Kakuk! Éjfél! Ugyanennyi volt az idő, amikor jött a... A rémálompatak rémisztő! Réme! Egek, nem akarom magamat ismételni, de olyan, mintha... Ugyanaz a ház lenne, ami a rémálompatak rémisztő! Rémében! Nyisd ki az ajtót! Ne, nyisd ki az ajtót! Ne, nyisd ki az ajtót! Az ajtó kinyílt! Ha-ha! Moci! Kala! Harry! A húzat kinyitotta az ajtót! Csak nem
Te kiabáltál? Én nem félek Holmi Béna a filmtől. Hát, az biztos, hogy valamelyik őtök volt, mert hogy én nem, az fix. Én sem, én nem félek. Ha egyikünk sem fél, Harry miért változtatja a színét? Milyen színű lettem? Kék. Nem jó. Már inkább lila. Rosszabb. Az a fő, hogy ne legyek vörös. Valójában, most, hogy mondod... Szépen hallom én, bácsolja szárkoszom. Vigyorogva bánul be az ablakon. Az ott most csak árnyéni motoz odalen. Kihújtak a fények, de csak a szemem. Már nyílik is az ajtó, és most csikordul a szem. A sötétben szőr lesz, mint másnap párna szék. Mosozik a hátam, hóra bujatnék. A sötétben minden olyan félelmetes. Szörnyek lakják a szobán, ami világos nem lesz. Örülök, hogy jól sikerült a pizsama partitok. A rémálom patak rémséges réme. Vajon ez egy szerelmes történet? Itt van a gumimaci, a nevet. Magyar hangok. Gubányi György István, Mezei Kitti, Kapácsi Miklós, Kis Erika. Magyar szöveg Nikolic Dorka. Hangmérnök Földi Albert és Kis Zoltán. Szinkronrendező Gömöri V. István. Gumimaci.